Na nézzük a piros kislányt. Piros kislány. Igen, itt van anyuci. Még nem tudja, hogy mi a jó. Na gyere. Gyere szívem. Kék kisfiú, az bezabál minden. Itt, hoppá. Fitra. Wow. Hey, finom. Pédra. Irigy kutya. A gyerekeitől sajnálod? Itt van. Fédra, elmondanám, hogy kim van a tálatban a kaja. Nézzük a piros kislányt. Piros kislány is eszik. Ne a tálat egyed, a kaját. Itt. Jó, de finom. Nem. Annyira nem. Tekli. A kék kisfiú. Apa. Most elmondanám, hogy a kék kisfiú nyitotta ki először a szemét. Ő csóvált először, és mindenben ő az első, és nagyon kis békés és szimpatikus állatka. Na, ki van itt még? Jó, hát még rá kell érezniük az ízére, de az első ismerkedésen 3-an már túl vannak. Még a piros kislány meg kell győzni róla, hogy ez igenis finom. Anyu segít. Pédra? Nem, ő még anyut szereti. Hát, Fédra. Mit, nem olyan könnyű ezt így 2 kézzel egyedül. És valaki azt szeretné, hogy az ő kutyája legyen első, aki eszik. Na szóval ez a rózsaszín kislány, ő eszik. A piros az még a mamára. Ő a mamát szeretné.